Németre váltott a Bródy Sándor könyvtár. A Wunderbar Fesztivál célja, hogy közelebb hozza a német kultúrát, illetve nyelvet az érdeklődőkhöz. Ja, a sorozat számos programot kínál. Ezekről fogunk beszélgetni Kelemenné Csuhai Zsuzsannával és Széchenyi Orsolyával. Szervusztok! Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk benneteket! Mielőtt azonban még a Wunderbar Fesztiválról beszélnénk, havi rendszerességgel szerveztek angol és német nyelvű társalgási klubokat is. Miért tartjátok fontosnak, hogy így népszerűsítsétek az idegen nyelv tanulást? A könyvtárunknak van egy nagyon nagy állománya, ami idegen nyelvi gyűjtemény, és ott nem csak a nyelvtanulóknak kínálunk könyveket, CD-ket, hangzóanyagokat, hanem több nyelvtudásnak megfelelő idegen nyelvű regényeket is. És mindig is fontosnak tartottuk, hogy ezt a gyűjteményt, ezt az állomány részünket is ugye propagáljuk, és hát a nyelvi klubok talán a legmegfelelőbbek arra. Illetve nagyon sok nyelvtanár jár hozzánk, és ők kezdeményezték annak idején, hogy ilyen nyelvi klubokat is szervezzünk, és hát egyre nagyobb rájuk az igény, és most már spanyol nyelvi klubunk is van, és az is nagyon jól működik. Mennyire népszerű egyébként az idegen nyelvi részleg? Szerintem nagyon népszerű, és hogy igazából nem csak a nyelvtanárok, hanem az olvasói igények hatása is volt ez, hogy létrejöttek a klubok, ugyanis szerettek volna egy olyan kis közösségi helyen, mint amilyen a könyvtár is, kis társalgási alkalmakat találni. Nem igazából a nyelvtanulásnak a nyelvtan megtanulása a célja, hanem az, hogy tudjanak beszélgetni, felelevenítsék a tudásukat, sokan közülük már tanulták a akármelyik nyelvet is, és hogy szeretnék ezt a tudást frissíteni. Orsi, említetted a spanyol nyelvet is. Miért esett a választás éppen erre, vagy esetleg kérték az olvasók? Ez úgy alakult meg, hogy volt egy hölgy nálunk, aki Spanyolországból érkezett, és önkéntesként dolgozott nálunk a könyvtárban, és ő vetette föl, hogy mi lenne, ha lenne egy spanyol klub. És hát nagyon-nagyon jól indult, most is sokan járnak erre ebbe a klubba, és hát ugye, hogy szóval ilyenkor látszik az, hogy egy idegen nyelvet tanulva nem csak magát a nyelvet tanuljuk, hanem azt a kultúrát is. Tehát ugye Spanyolországról is tanultak a résztvevők, tehát hogy tényleg az ország kultúráját, az ott élő embereket ismerjük meg ezáltal, és valóban ez a mi könyvtárunkban megvalósult abszolút. És akkor elsősorban azoknak szólnak ezek a klubok, akik már valamilyen szinten beszélik ezeket a nyelveket? Vagy be lehet csatlakozni? Igen, ez így van. Tehát van olyan, aki régen tanult, és akkor feleleveníti. Például az angol klubunk kétfajta is van, és az egyikben különböző témákat vesznek sorra, a másik klubban pedig inkább a szabadnyelvi beszéd van előtérbe helyezve. Akkor kicsit térjünk át a Wunderbar Fesztiválra, mióta tartotok ilyet, és egyáltalán milyen programokkal készültök? A könyvtárunk első évben csatlakozott ehhez a rendezvénysorozathoz. Maga a Wunderbar Fesztivál már harmadik alkalommal zajlik, 22-ben volt az első alkalom, és igazából az hozta ezt a lehetőséget, hogy most egy váltás történt idegen nyelvi részlegünkben. Régi kolléganőm Fekete Ildikó nyugdíjba vonult, és egy új fiatal kolléganő vette át a helyét, akivel fenn voltunk a Goethe Intézetben, és a Goethe Intézetben a bemutatkozáskor szembesültünk ezzel a lehetőséggel. Nagyon-nagyon fontosnak tartja a Goethe Intézet, ugye hosszú-hosszú évek óta nagyon jó kapcsolatunk van az intézet, hiszen az idegen nyelvi állományunk egy részét is tőlük a támogatásukkal szerezzük be, és hogy ők hívták fel a figyelmünket a Wunderbar Fesztivál lehetőségére, amely mindig így tavasszal zajlik, és hogy talán nem is tudják, hogy világszerte egy 130 millió ember beszél németül, és az Európai Unióban is a legtöbb beszélőt jelentő, tehát anyanyelven beszélőt jelenti. Igazából itt nem is az volt a cél, hogy feltétlenül csak német nyelven zajló programok legyen,
legyenek, lehetnek ezek magyar nyelvűek is, csak ahogy már ugye említettük, a német nyelvet, kultúrát szeretnénk népszerűsíteni, ugyanakkor megszólítunk minden korcsoportot a rendezvényekkel. És esetleg, hogyha néhány programelemet kiemelnél. Igen, egész héten zajlik maga a fesztivál. Az egyik nagy egész hetet betöltő rendezvénysorozatunk, a Die Schönsten Deutschen Bücher című kiállításunk. Minden évben mintegy 25 könyvet kiválasztanak a legszebb német könyvek címre, és a legtöbb szavazatot elérő könyv, amely megnyeri a versenyt, mintegy 10 000 euródíjazásban részesül. Ezekből a könyvekből van most az idegen nyelvi részlegben egy sarokban kiállítás. Meghirdettük még a tavaszi szünet előtt azt a rajzkiállítást, ahol az iskolásokat szólítottuk meg, elsősorban a felső tagozatosokat és a középiskolásokat, hogy rajzversenyen vegyenek részt bármilyen technikával. Két témát jelöltünk meg, plakát, illetve képregény lehetett készíteni. A plakátnak a témája volt a német nyelv, amely körülvesz. A képregény egy kicsit nehezebb volt, hiszen az egri csillagoknak a német nyelvű változatából a leghíresebb jelenetekből lehetett választani, és ebből német nyelvű szövegekkel ellátott képregényt létrehozni. A középiskolásokat szólítottuk meg a német nyelvű könyvtár vezető programunkkal. Palota túrán már sokan részt vett, de német nyelvű vezetéssel még nem. A legaktívabbak az András is és Neumannos gimnazisták voltak, hétfőn és szerdai napon is nekik szólnak ezek a könyvtári vezetések német nyelven. A keddi, a mai nap tulajdonképpen a legkisebbeké, a brémai muzsikusok előadása zajlik báb előadás formájában, és az előadók ezúttal nem báb színészek, hanem a kollégák. A szerdai napon a legkisebbeket szólítjuk meg. Nálunk már hagyomány szerdánként a Ciróka. Most a Cirókát az egyik kolléganőm német nyelven fogja majd megvalósítani. A csütörtököt átadjuk a költészet napjának, viszont pénteken diafilmet vetítünk majd német nyelven, illetve pénteki napon lesz a rajzverseny, meghirdetett rajzversenynek az eredmény hirdetése. A beszélgetés alatt láthattunk vágóképeket, ez ugye egy kisfilmhez kapcsolódik, erről mit lehet tudni? Ti készítettétek? Igen, a Wunderbar Fesztivál keretén belül ugye egy felhívás volt erre, hogy minden partnerintézmény, aki csatlakozik ehhez a fesztiválhoz, készítsen egy ilyen filmet. Szerintünk a miénk nagyon-nagyon jól sikerült. Ezt láthatják a kedves nézők is. És is ez a visszajelzés. Igen, hát valóban ez is arról szól, hogy a német nyelvet népszerűsítse, és hát itt is az egri csillagok körül forog forognak az események, és valóban nagyon jól sikerült, tehát szerintem még a könyvtár promóciójára is fel tudjuk majd használni. És kik segítettek egyébként a videónak az elkészítésében? Hát abszolút kollégák, tehát ugye minden kolléga, aki éppen benn volt aznap és dolgozott, részt vett ennek a... Befogtátok. Igen, az elkészítésében. Gratulálunk a kisfilmhez, és sok sikert kívánunk a programokhoz. Illetve terveztek-e angol nyelven hasonló fesztivál, mondjuk egy Very Nice fesztivált? Very nice. Jó ötlet. Igen. Szerintem, hogyha meghirdetik, mert ugye ezt a Wunderbar fesztivált és a nagykövetségek promotálják, tehát ő általuk lett meghirdetve, úgyhogy ha egy ilyen, szerintem abszolút fogunk kapcsolódni hozzá. Köszönjük az ötletet. Nagyon szívesen itt vagyunk, segítünk. Rendben. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen mi is a lehetőséget.